Sziasztok mindenkinek! Sophie-ről az a véleményem, hogy ő egy nyomorék, komplett hülye. Hülyén játszik, meg hülye fejet vág a videóiba. Ilyen hülye embereket meg kéne büntetni. Ilyen hülye videót minek rakja föl? Tiszta nyomorék, aki milyen hülyén játszik, a baromködik a videóimba. Az ilyen ember komplett hülyé. Agyilag nem normális. Nagyon szar videói vannak. Sophie-nek le kéne szállni a földre. Elmebeteg barom. Ha tovább is folytatja hülye videóit, kapna szívrohamot, hogy ilyen hülye szerencsétlen játékokat tölti föl. Ennyi volt a véleményem. Sziasztok!